fejében Visegrádi Fellegvárból a magyar Szent Kalabert özvegyjárt, igen ám, de nem tudták 1440-ben Habsburg Albertnak megváltoztatni, milyen 1440-ben Habsburg Albert özvegye lopatja a Visegrádi Fellegvárból a magyar Szent Koronát, és majd Hunyadi János fia Mátyás király fogja 1463-ban irdatlan áldozatok fejében visszaszerezni a magyar Szent Koronát. Na itt azt akarom makogni, hogy Bécsbe viszik, ugye, 1440, az első lopásról. Utána még van 51-ben, hát 784-ben, stb. Egy kamuk valószínűleg nem, de is semmi lopás még így. Van fényről van szó, mert ugye Wolf, Ram, Ilona lopjál, Ilona az a villany szó. Villany. Wolfram ugye az az égőnek azt mondja, de mi az, hogy a Wolfram, hogy nem. Ram az döngetni, vagy kostjálni. Angolul az kosam van egy dönget, hogy üti a de ugye, hogy Wolfram. Tehát valami fénye, és a más meg Luxi Erzsébet. Lux az megint fény. Latinul. Abból, hogy a Luce latinul, az fény. Tehát megint fénye. Február 20-án lopják el. 20-21 éjjel, tehát az is a fegetesége. Viszont ma február 20 kibaszott almos napja. Tehát megint valami fegetes kimegy. Nyomja a krónikából, fekete szemű, fekete pofaj. Ami hülyeség, de hát valami kód volt. Tehát ilyen formában királynál volt. Azt akarom magukul, ugye szoktam emlékezni, hogy ja igen, Attila megkíméli Rómát, akkor Róma érdekes örökváros. Úgy akarok kiugadni, de nem tudom megmondani végig mi a valódi sztori, de látszik, hogy valami örökváros. Román örök az Becs. A PB-vel ugye cserélődik, szóval szoktam mondani, hogy Becs. Becs, románul így olvassák, akkor pince. Érdekes hasonlító például Pozsonyszóra, Osztia, Lapos, viszont az itt a Bizáncra, a Básánygyőr. Érdekes Básánygyőr, hogy láttam egyedül, hungarokról nem is láttam, tehát magyarokról, hogy mondjam, hogy forrás nem láttam, hogy kirajzkitak lettek, viszont érdekes Básánygyőrre mondta a kirajzkitak. Két forrástól. És a más forrás azt mondja, hogy az uzók a Básánygyőrön belül a legnemesebb. Koszti profi genetusznak, hogy mondja, hogy magyarokat nevezik túltnak, mikor csak a kangárok. Írja a kangárok, az Básánygyőrön belül egy ilyen 3 tőzs, vagy mit tudom, hogy a forró amúgy se létez, felásd át. Valami más, vagy nem tudom mikről szól az egész tőte, vagy máshoz. Azon megint eljárni, hogy legkival, mit tudom milyen ember. Básánygyőrön érdekes van, hogy Royalszkitak. Most megint rámentem egy irányba. Tehát a lényeg, hogy Attila örök város ugye megkíméli Rómát akkor örökké tartó koronát fog kapni. Írva meg krónika állítólag. Én nem látom, de valószínűleg akkor nem kamuszatnak. Tehát. Na mindegy. Tehát az első elvitele a magyar koronának Bécsbe, akkor almos napja. Tehát megint érdekes almos, hallom, ahol a korona szoktam mondani, hogy azért Varga Tibinek volt ilyen énekei, hogy együttesek meg és ott mit csinál. Ahol a korona ott az ország, meg ahogy mondják, hogy azért Varga Tibi mondta, és hogy a lehatároló területet is jelent a korona. Ott írják, és úgy Garland, valahol ugye a Stefanus néve. Az Garland angolul, vagy Chrome, korona.
Érdekes pont Corvin, Krone, Kroz vagy. Vartok valamire, vagy mi? A holló lenne a Raven. De Raven, Reveni, románul visszajön. Érdekes, bocs idejében minden feketás, sárég, Lok, mondjuk akkor Blake Aradat, Holló, jó, Hunyad néve, ugye, Hunyad azt jelenti, hogy kiolszik, tehát almos, hogy mondja meg. Tehát minden fekete, mit írtam, felérte sárég. Tehát visszajön, és akkor angolul a Black szó érdekes, akkor van az egy írom, hogy van feketeségű vissza, Nibiru, Boru, Főnix, és azt mondja, a Főnix sedét itt a napot. És hát ugye mi az, mondja, hát meglátta a lassú, a kronó összefüggés. Valami ügyes vett volna, az nem tudom, egyes azt mondja, hogy látod. Ja igen, örökké tartó korona, Attila, jos Bécs örök. És hogy az Istenben, hogy állópják, és pont akkor találsz látni Matyi. Azért 43, az két dátumot láttam. Rakluminak a könyvébe idéz valamit, azért 100 éves könyv. Feb 23, az egy napon Matyi napja előtt. 27. Érdekes John Connor, Terminátorba, Connor Connery, vagy a Connery, Cserny, Feketeszlávul, vagy nem, akkor magyarul legyen Árnyék. Árnyék, Sadóve, angolul, Zsidóve, a Terminátor, ugyanazt jelenti, bevégző, tehát megint valami vizé. Arnold, nevát úgy írom, hogy Arny, Old, Dole, angolul Shadyside, gondolom így mondja. És a neve Schwarzenegger, tehát a Schwarzenegger, feketes, neger, latin feketes, a feketes. Érdekes, Ausztria nevát úgy veszem észre, sokszor lehet mondani, hogy Auszterra. Földön hűjádik pedig mondja. Írem rendesen kívüli. No. A Szuterra, a sokáslag az Ázsia, a magyarok Ázsiából az Mongóliából jöttek, az lehet a Hóde, és ami a faszom a Hóde, a unok Ungar onnan jöttek, az is földön kívül van. Val Will nevezetű gyerek, egy holland, vagy milyen is flamand, aki azt hiszi, hogy a Hóda nagyobb főnek a tükörképet, tehát akkor a Hód és a föld. Nem tudom, azt hittem, hogy azt itt rázik baszva, nem tudom. Mindegy, ami nem akarok kihozni, ugye, még egy John Connor és ugye, a fucking hell lámbeni. Sadó, zsidó. Róma örök, de tartott román szót, a románok többen sokszor úgy jön ki nekem, hogy latinabbak, mint a románok. Mereu románra szedi állandó. Hogy örökké csinálni valamit, de zörökre az eternára, hogy mondjam angolul, akkor nem a Mereut használják, hanem a Vécs használják. Véca érdekes, akkor a Véca egyszer Attila, Buda, Budi, tehát jaj igen, ami írjam szabja. Attila, Buda, városa, egyenlő Bécs. Jos Buda, hát Bécs, Buda ugyanaz a Vidény, szlávul, Bécs és Buda meg Budine. Bécsár ugyanaz a város. Az éget 3 évvel később szabadítsa a fét. Pont 20, hogy ő sáful, Buda, vagy mit tudom, a sáful, hogy azt a 29-ben máfullott a Szoliman, de Bécs a 44-ben az Ágri csillagban, meg amúgy is. De közben a Bécset is próbálja. Tehát ugyanaz a sztori, meg 63-ban Bécs, 83-ban Bécs és 680-ban Buda szabadítsa. Tehát ez ugyanaz. És mind a kettő megkom, meg Medina, tehát most melyik felé, minden felé.
Attila Buda városa. Közben azt akarom kérdezni, Stefan István meg Mátyás városa. Tehát akkor ugye hányban vagyunk, mert első legnagyobb magyar király, másik, Attila, ugye így mondja a krónikák, viszont van még egy magyar király, aki István, és az utolsó nagy magyar király, az Matyi. Tehát ők a három legnagyobb bizit összeszedtek. De mind ugyanaz, Almos alapított az államot, tehát Almos és Stefanus, Sztetítnop, vagy se leírt. No, vagy mit tudom én neven, no. Stefanus a Korona Garland. Garland az Une, Garland. Korona mi feketánok azok kemény. Katasztrófa lesz, hogy végidők kezdete vége az a magyar történelme, valami ilyesmi. De közben úgy néz ki most hirtelen, hogy igen, azt akarom mondani, hogy Mereu, Roman Rolando, de érdekes, van egy olyan, hogy Mont Meru, Istenek hegye, Neru Fakata, olaszul, tehát nem is nehéz kitanizélni. Csak volt egy olyan Rupes Nigro, ami éjszakon van, sok azt mondják, de hát Hyperborea, tudom én. Tehát ezek mind ugyanazok az izék. Még Fakata szikla van az északi sarkon egy térképen, de miközben a Kárpát-medence szintén hegy, vagy mondjam, ahol a legnagyobb népesség a Hungar, Nögöre, Fakata, és a Vlok, Zola, Vlok. A Vlok az Blake, hogy mondjam, tehát most érted? Még Attila város, Bécs, akkor Attila Budaváros és. Hát jó, a Véce, hogy mondjam, a PBV cserélő és Véce. De azt akarom bakogni románul Bécs örök. És akkor a Krakó mi az? Nem. A Brassó az mi az? Fekete templom, érdekes. Mi van fekete templom? Brassó az egy város. A magyarul olvasott. Vagy Brasse, sárga rész, vagy bronza, mit tudom, mit jelente. Óne az is valamilyen részben, mit tudom, nőtvény. És érdekes Orbán, aki az ágyút csinált a törököknek, Kosztinapit elfoglaltak, az, hogy a Gárdély volt. Azt a forrásra nem hiszem utána, mert biztos azt a mindenféle tényleg, hogy szász, ola, magyar, minden van. Na most nem tudom, mi szögizétem. A Konstantinopolis, érdekes, Konstantinopolis. Tehát magyarul kell olvasni, nem mi az, ha nem izé. Ez Konstant az állandó, ugye, meg én azt jelenti, angolul. És románul Mereu, tehát a merebetű. Tehát érdekes Mereu, meg itt van Fakata, tehát nem tudom mi a faszom. És magyarul ugye Róma, igen, magyarul veszed egyszerűen, Róma nem úgy örök város, hanem Róm. És esetleg lehet sájtani, a sztori ki van fordítva, Attila, amikor oda ment, akkor éppen újraépítette. Csak itt nem az itáliai félsziget, mert az álmában, hogy van egy itáliai félsziget, ott minden fontos, ami éjszakon más van, úgy izolálva kontra és többi felítélő éjszakon, de ott minden van, és az éjszaki felében csak ilyen szoros germánok, a gallok, ott jönnek, mennek, meg Pasztán, vagy a déli civilizációt, a szedéntár letelepedettekét, meg kellett ezek a lószországok, nomádok hallottan itt ilyen návot, az felejtsd el. Tehát globál van itt valamit. Az lehet a földet, hogy építették ki, vagy mit tudom, hegyek, meg ólott épületek, tehát bármilyen. Tehát Attila, bennem van az átállt idő, és tulajdonképpen nevébe azt veszély. Németi úgy is van valami tele, vagy mondják a kórnak. Mi nem beszélünk. De azt akarom mondani, hogy állandó, román merő állandó, de azt a Róma névheze, hogy úgy írom angolul, és őket angolul jó, és leír a Róm, és mondja Róm. Ez abban itt mit egyszerűen nem tudom. Móre, cigány, akkor mit tudjuk. De van állandó város, örök város, csak azokban van lehet tudni, Konstantinopolis. Polis az a Pólus-e, vagy Lópasz-e, vagy Propolis a méheknek, nem Pula, Fallusz-e, sok minden lehet az a Polis. Vagy Polite az a tisztesség, tudod, ugye. Tehát Konstantinopolis, és azt mondták Hyperboreára, hogy 6 hónapig
konstant napsütés van, állandó napsütés. Miközben másban azt mondja, hogy ilyen hideghány, tehát ilyen, de nem lehet, mindegy meg van kavarva, hogy nem tudom hova, hogy izé. Akkor Krakó, ugye, Matyi érdekes a lánygyerek ellen harcol. A polák néva, mondjam, azt lehet a valak, ugye. Tehát a feketek király harcol feketék ellen. Le van gyártva egy sztoriból kettő, meg háborúztatva történelmkönyvvel visszoktam mondani. Hülye hangzik, nem tudom máshogy mondjuk. Hát látszik, hogy megnézze, látszik, hogy tatár vagyok, unok az ugyanaz például. Vagy az a szlávok és ugyanaz. Nem lehet tudni. És akkor ezeket mutatom is ki, gondolom legalábbis. És azt akarom, igen, Attila örök nem tudom, kronológiában Béfuti Attila, lássuk szem. Szóval Macsi, ja nem, igen, Róma, tehát tetták azt angolul, tehát, hogy ezt mit akarom magulni, örökké tart a korona, ugye, Macsi írtudott az összegé visszaveszi, de szerintem Macsi, amikor elfoglalja Bécset, az tulajdonképpen avult a korona. Érted? Tehát valahogy, tehát itt se nem Bécs elfoglalásról nincs se az a kamumai koronáról nincs szó, valószínűleg nem semmilyen koronáról se. Tehát bizonci fekete pofajkat nem tesz a északi nagy királyó fejre, tehát ez felállítja az álmából, nem is egy vallás, az összes vallás álmából is mindegy. Tehát koronos, az a Macsi Bécsben megy, ez nem az, hogy átment a Lajtán, csak valahol ott, az álmában ilyen nincs. Vargot nem most trónok, Varnál így semmit se. Vargot az is, Vargot építették végig az országban, mit tudom. Tehát én elfoglalom az országok, te üljél a Vargot, addig akarsz. Mert oda viszek két hagyjatok közben stresszeljenek, hogy lövődözzelek szórakozásból, de biztos nem fog megtanulni a Vart, hogy elvezítsek 50 ezer embert, mit tudom. Ez tisztálmaból. Ilyen nincsen. Sőt, lehet a hegyek voltak a Varok. Csak azt mondom, az óriás, meg ilyen stupid kategória, mert nem értek, nem tudom. No, a Stefan örökké tart, a korona, ugye? Stefanus korona, de közben itt minden fekete, vagy nem tudom, mit mondjuk. Körög szó az a törökbe fekete, ugye karapát, ugye amúgy is, tehát körön, kaménye hangzó, tehát biztos nem valamilyen lágy, valami jó dolgot jelent, tehát nem nehéz kitalálni. Mero, Moreno, spanyolul, fekete, sötét. De azt akarom makulni, tehát Stefan, melyik az a két király meg elfoglalja Bécset? Harmadik Andrásnál van, vagy valami, hogy miért a nagy sereggel megy. De azt hiszem, ő se foglalja el Bécset. István és Matyi. No. Lássuk, mit írt balnak. Ha menne, akkor a sereg van 80 ezer. Azt az ugye, hogy túlzás. Nem annyiféle népet izélt. Tehát azt jelenti, hogy valami nagyobb sztori volt, nem, hogy egy harmadik András meg éppen aztán kihol az Árpád, az meg minden, ő ilyen 80 ezer seregékkel jön még. Ilyen nincs. Vagy másod. Aztán hol vannak? Így van, ne. Érdekes, tehát az utolsó magyar király, az utolsó Árpád házi király is elfoglalja, vagy Orfeli maszkal, nem tudom, az pontosan. Úgy felszakse, szintó, hát híres néha, hogy tatárja arras nagyot van. Maga Bicsavér védelmezte, mire Valencei, Bizánc, víz megíva, vízező volt, vagy mi? Akkor mi lett itt? Banoki, ez a break tudítál, tehát ez a germanofil, tehát ami írás, hogy a magyarok, a németek, akkor valamilyen sztorira mit tudom, írja, hogy a magyarok malakkosan boldogultak a németek miatt. Németek nélkül. Tehát az ilyen más idézőjelben teszi valami. Ráfoglalt Ádám,
volt akció. Tehát érdekes, nem? Az első magyar király Árpád-házi, és az utolsó és ott maradt. Többiről, hogy Géza, meg melyik idejében vannak ilyen, nem tudom, nincs sem. Mindegy, tehát rá se foglaltál. Az, hogy István elfoglalta, akkor legalábbis úgy írja a krónika, hogy magyarok, az azt láttam, arra van forrás, aki nem viszi a szója, mert azt megkeresi. Én nem keresi, mint a bolom, mert cenzúra most nehéz megkapni, tehát nem is érdekes, engedni biztos nem keresem. Én tudom, hogy mi van, én nem mozdulok, én láttam, kész. Tehát megmutattak körülötte, érdekes, tehát az utolsó Árpád-ház idejében is. Na mindegy, tehát amiről tudunk, hogy elfoglaltak konkrétan, az is van, meg vagy idejében. És a differenza, ma örök, korona, mit tudom, miről beszélünk, vagy elfoglalják, akkor június 5, azt hiszem, hát esetleg április 5, április 5, amikor Matyi meghal, ki az 2 adat, április 5 hat, 5 év múlva. Tehát itt bármit, egy várost elfoglal, lehet a hala, az kitalál a sztorik egy valami valódi alapján, ami sokkal valami, mondjam, hogy magasabb szintű. Tehát itt most megint kifújtam, mert nem tudom, mit mondjak. Tehát. Akkor István elfoglal hivatalos, hogy mind ezt tették, ezt a dátumot. Ja igen, ezért ami Attila az befutja a dátum, vagy a faszomban ne futnál ebben, ne. Matyi, jos bálakina ma 77-ben körül zárja. Mit csinál az is. Matyi Bécset. Tehát körül zárja, augusztus 21-én érdekes, augusztus 20-a István napja, de nem azért, mert született, vagy országot alapított, vagy kereszténységet azon a napon vette fel. Akkor szentelte 83-ban, 45 évvel halál után. Azért szóval benne van a kicsi Phoenix ciklus Jasonnak őt nézem, én más is nézem. Közben megnézem egy-két Szante videót, és a Szante tehát Karolika forrókásat, tehát én nem Fomenko sem emlékszem, Popgobiba, pedig biztos tud róla, tehát mert valószínűleg azért is. De legalább Szante kicsit a misztik izével viszonás, akkor nekem mondott a melyiken izé dolgok, amelyik csak röviden megmondok, amit van kezdnek zeregni az agyam, tehát van kezd valamit. Azért nézem, hogy cseppet fejlizél az agyam. Egyébként nem volt provokáljon fel, valami műsor lesz én vagy. Matyi 77-ben a körül zárt. Augusztus 21-én még pedig, tehát is vannak fel érdekes. Stefanus megint, Setít, Fagatanov, Matyi, minden Fagata Matyi idejében. Olav, Black Karadát, Fagatasarég, Dunanava, Matoa, azt nem csak az Isztér, azt mondja, trak, nem tudom. Ami honnan folyik megint, Fagatárd és Fagatateng. Tehát mi nyomja ez a sok Fagatai, ukránozok, körönöbetű, szlavunk, Czerni, vagy Kát lehet a céd lehet, körnek csinálni, olvasni. Polák, lehet Fagaták, polák, meg a bulgárok, a gyökszavazó BL vagy PL, ami benne van a szláv bellúj, vagy a latin alb szóba. Fehér. Meg pole is, pole az ilyen utcai lampa angolul, azt hiszem, vagy pol is az azt jelenti fényezett, tehát akkor megint valami ott is fényes vagy fagad, nem tudom. Mi ugye nögörre, hunye, azért, hogy kialszik, tehát olyan végig őksztorit az egész, szét van cica, ami le van gyártva, lehet több évszázad, és semmi sej. Itt van, na valahol ezt akarom akkor vitni. Közben 76 körül vannak a románoknak a legnagyobb csatajka, az olaszoknak a legnagyobb csatajka a törökök ellen, és ők a legnagyobb vereségük a törököknek. Basztui. Tehát az annyira látszik, hogy Bátorinak az akciója van átírva, az is István. Bátor Istvánnak az akciója van átírva, és elmondjuk, tehát a magyar sztoriban van átírva, hogy nem is kell Fomenko, vagy mit tudom, hány ezer éveket, hogy feltételezni. A roma, mint nép vagy ország, az egy célja az, hogy téged sokba tarts. Tehát ellenéd van a kreál, semmi más idő. Legalábbis látszatra legnagyobb komoly ország. Miért komuk van tépában, ott magyar tőtém se létezik, ami meghagytak, az a csepp szorte, azt ellenédre használja.
Még abban is kitörőnek. A románok megadtak egy cseppet, a többinek a hagyják le alapba budicsé, majd, hogy mondjam most. Tehát, itt írja valahol, de románok a számi, román alapításnak a számi, az arany és annyi. Koronára, hogy mondják, hol ott van, hol 80, nem tudom mennyi, azért aranyat adott. Itt románok a számban van, már mindjárt odaítok, azt hiszem, hogy mindjárt ne. Az a téma, hogy a krosszony megjelen a román, annyit ír azt, hogy valami sem, de akció lett. Körbe zárt. Egy nappal is van napja után. Ami érdekes, augusztus 21-22 az utolsó napjai a oroszlán zódiáknak, meg végül és most ugye egyszer van baszódva, most olyan is, hogy júniusban van a 35 fok, 40 nincs mindazért augusztusban van 25-30. És szeptemberben van még 30 szeptember végén, a szeptemberben azért nem volt 30 fok. Ugye egyszer van baszódva, se tudom most mit hónat hiszi. Tudom még 5-6 éven még volt, 24-én volt 40 fok. Másabb lerécsán, tehát még lemegy 15-re, 20 és többen nem megy vissza. Hát érdekes az is, hogy itt még valami nyár legvége, hogy mondjuk. Na, ami a korona? Ne. Örök korona, ígérve Stefan, az szent korona, közben minden fekete. Bécs, vecs, románul örök. Krakó, örök. Ja igen, Rupes Nigra, hol kezdtem, mint Rupes Nigrazni. Rock, angolul szikla. Szóval ilyes mondják, hogy a Rupes az lefordítsa, hogy a fekete szikla, az hiperboreában az a térkép. Nem rik, mert az Isten basszeg, a rock. Sziklak megint Székely, Szokol, a Solyom, Almos név megint, tehát itt látszik ezek minden a dolgok, nem tudom mi a valódi sztori. Tehát de akkor voltam itt. Igen, Matyi foglalja Bécset, június 5 érdekes. És valamikor foglalja Bécset, nem tudni, de vele kapcsolatban említi, hogy Konrad visszavonult, meg Altahész monostorba aludt, Szent Alban, Alb, románul fehér, vagy Pellúj szlávul, érdekes megint valami. Az Altahész monostorba aludt Konrad. Szent Alban születésnapját, valahol kerestem, Szent Alban születésnapját teszik június 17-re, 22-re, érdekes most megint a nap, vagy ilyeneket feltételezé. Június 20 az szószicsi, az a nap, amikor leghosszabb a nappa, hogy mondja. 17 meg Laci napja. Tehát a másik nagy király ugye is van, mert Révai Nami 17-et ír, nem 27. Az a 10 napos úgymond korrigáció miatt van, a Basség az már Kovács Laciban mondta, hogy Fomenko videókat lefordította, egy oroszok kihozta, hogy a seg az a 10 napos újzik. Tehát itt minden kamu. A június 17, június az is, tehát most június 5 Bécse, nem hiszem, nézd meg, itt van valahol. Itt kellett valami írva. Bécsújháj, augusztus 14-17, érdekes. Bécsújháj az azt jelenti, szerintem, hogy honfoglaló volt, Bécsújháj az újháj. És a Bécs néven benne van a Best angol. Benne van a biztos, ami, mit tudom, dögö, vagy őrdög, vagy mit tudom, nevezzem. Pestia mondjuk el. Benne van a pásné, megint a negatív irány beláttam. Érdekes polák történelemben láttam az angol Wikipédia a polák lángyésztoriról, vagy úgy tartottam, mint egy ördög. Mikor az ő nevük Pokol magyarul. Érted? Hogy van az, tehát itt mondom minden kamumát, más szempontból megnézem, hogy az igazságos, ugye? De olajárad. Még Bonfinés azt írja. Nem lehet olajárad, ugye is tudom, a sztori másképp mondtak, nekem mindegy. Biztos nem volt ott lényugat, tehát ez felállja. A román az arab, az arab lerobbantak, az arabok azok, minden semmi. De hogy van az, hogy a magyar, és joggal ugye, a romántól a leghazugabb népnek. De érdekes, a király, meg az olaj közül volt, az nem azt az igazságos. Tehát, vagy az olaj nem vagy Matyi nem volt az. Viszont a magyarok, kivel úgy van beállítva, hogy ami fele igaz, fele nem, körülbelül gondolom, források alapján, vagy csak mit utána néznél, hogy a magyar a legjobban a lángyel láb. Hogy van, hogy a legigazságosabb király harcol a
magyar barátom népellám, vagy megint mi van. Érted? Itt úgy érzem kovarom minden, hogy Európában mindig népmutogat a másik része, nem egy tiszta kép, tehát itt kocsvasz minden semmi sem igaz. Tehát itt most best legjobb helyet foglalta el, Pannónia, Napföld, Konstant, Napolis, Helios-land, Görögország, és akkor az már Helios az görögül nap, érdekes Helios, szóval a háj, feltételez, a matyés honfoglaló, Pannónia. Tehát a Szánland úgy szoktam írni. Naphónep, nevezzük úgy. A Naphónia, jobban hangzik. A Helios, görögül az a nap. Kibaszott háj, magyarul az háj. De érdekes, Hellas pokol. Tehát én megint, hogy best mocsok, vagy ördög, pokol, vagy legjobb háj. Érted? Tehát így csinálnak, hogy mindenek van két értelmű, úgy vettem észre, érted? Tehát Matyi honfoglaló volt amúgy, csak azt kedvem, ami nyomja, összefügg a Bukovni székeizével, azért 706-ból osztrák Bukovina, és az kódolja, Mária Terézia valószínűleg Matyi volt, tehát itt le van gyártva férfi nő, mindegy, annyi versenyeket nem mondunk ma és ezt akartam magam írni. Hogy Matyi foglaljon annyi az egész, és van foglaljákkor. Tehát itt most hiányzik Attilától, Attila meghal 53, 51-52 Galliában, Itália, tehát ugye Róma. Az ugyan nem ment Róma, de van egy forrás Damascianus, megkapta volt. Az azt írja, hogy Attila Skitesárigai nagy csata volt Róma kapuja előtt. No, a 6. századi forrás, persze szállógassal az ilyeneket ennek. Tehát akkor azt jelenti, hogy Rómában volt. Nem tudja, milyen sztori van. Tehát 2 év hiány, most mondjam úgy, a bajnál azt vezet, van itt van megkezdődött, van akinek osztrák háború, akkor kezdődik szerint. Tehát most itt azt mondod, hogy mit tudom én, Charles 2 éve, 4, akkor tehát ott van Attilánál, hogy mondjam. Érted? A Róma azért, mert örökké tart a korona, megkímélett Róma. Attilánál az 52, 51, 52. Egy év, 1-2-3 év után nem szól. Bécset foglalja Matyi, aki amúgy a korona azt szerzett Bécsből még pedig. Utolsó legnagyobb király minden fekete külötte. És ők ketten, a két legnagyobb, tehát ők ketten, aki elfoglalta a Bécset, István és Matyi. Egy fekete király, minden, és mindenket Ola. Tehát valami azt mondja, Ola, neked valami magyar történetben, figyelj akkor. Pistára és azt mondja, Vojk volt. Ami néha a magyari próbál azt kiszínezni, mit tud török, mit már virágot, meg hülyeséget jelente. Vojk az, hogy lehet, és valak. De én azt mondom, hogy Blake. De én leszarok, tőlem Locke, érted? Tehát megint is fekete király, most fekete az. Stefaniban a sötét nap van, tehát itt ez a amúgy Vojkú, Vojnik, román azt jelenti, hogy ilyen életre valójában, bajnok, tehát épp azt jelenti. Vaj, az Butter, ugye, nem tudom, mindegy, talán van még, hogy... Amúgy érdekes, tehát az első legnagyobb király, mondjuk ugye, az utolsó nagy királyunk az mindenket Ola. És minden néz ki fekete. Romániának, ha hapuk bőcsködik, akkor meg kell mondani, legalább volt királytok, mert nekik, mikor Ferdinak a történelemben, azért 300 egész végig nincs királyik. Mondjuk azt legalább nem volt királytok, akkor legalább készül. Mit teszed magadat így? Ugye másképp van a sztori, nem, hogy olajállat, hogy ilyen nincs. Ők arabok. Mi vagyunk a dalk, hogy mondjuk. Mindegy. Tehát érted? Örökké tartok orra, Bécs, Román, Román, használjuk, van használat vegyünk neki, nem? Bécs, ne. Öröke, Román, Mereus, azt akartam makulni, felejtettem közben, hogy állandó, de ugye T hasonlós, akkor már nem. Atlant. Nem hasonlít a cseppet. Azt mondom, hogy Attila, Tisze, meg a 16. században kiadtak érdekes a számbétjét. Ó, nem tudom mit.
Félix Attila napja január 7-át teszi, és akkor azt vezet a 10 nap modifikálás, naptal modifikálás. Január 16 meg nagy Szent Antal napja. Mi az a picsa Attila? Tehát, érted? Tehát Attila éppen lehet Rómának a neve, vagy nem tudom. Ja, és az Attila név, Antal féle, hasonlít a latinhoz. A latin az látás, és lehet Vide, Buda, megint, Vidény, érted? Tehát megint ott vagyunk, akkor Bécses Róma. Lát magyarul, mirar, spanyolul látni, tanul, hogy mondjam, tehát Attila város a Bécses, vagy hogy mondjam egyszer, még Róma, Bécs, mindenki Attila városok ezek szerint. Állandó, mereu, Konstantinopoli, ha itt Attila, azt mondom be, Konstantinopoli, mikor alapítja, Koszti, akkor Attila mikor születik, a 123-4-5 évet írt 3 magyar krónikába, nyugatiak akkor halt meg, akkor azt jelenti 328, 30 született. Tehát Attila akkor született, mikor kibaszott Konstant állandó Nappolis, hogy nevezzem. Közben mi Pannoniában vagyok, tehát az is Nappolis, vagy a Napponia, vagy érted. Tehát itt ország minden ugyanaz, ez nem le. Valami nagyobb sztori. Plusz szédeket, mikor hal meg Konstantinopolis, mondjam úgy, hát akkor. Mikor van az? -1 1000 év, vagy 1000 év Attila alatt. Attila itt arról van szó, hogy lehet sájtani a sztori, hogy Attila alapította, vagy újra alapított valami fontos város, vagy persze nem volt a Boszporusnál, valahogy olyan kicsi hányottól, 2 tenger között, vagy mit tudom mi. Konstantinopolis, ugye, és Róma, meg ott a szerencsétlen félszigeté. Tehát ez így valami globális tud. Atlantis mondjuk, hogy egyáltalán nem tudom jobban. Hyperborea, ez Montmeru, Rupes Nigra, Enki-hegye, az Ord is, az mind ugyanazok ember. Tehát én csak azt akartam, hogy örökké tart koronát, a Magyi foglalja Bécset, aztán a koronát visszakaptam, meg csak én is mi a korona, mi az Bécs, meg mi valódi sztori. És akkor lefut Attilahoz, ugye. Fucking hell. Tehát Stefan, 2 fekete király, Attilhoz, tovább hova megy le. És még van itt valami, Róma ideje, István foglalja Bécset, ugye. Plusz, van azt mondtam, Róma, merő örök, ami Róma, tehát látszik újjáépítés vagy valami. 753 Rómának az írája. Időszámítások elég, de mindegy, tehát tologatnak, akkor nekem mindegy, csak időszámítás állítva utána. Észre meg hova megy. 84-ben viszi utoljára Bécsbe a magyar koronát megint. Tehát megint a korona megint megy. Korona az kód valamire. Világos. És közben itt meghalt Mária Treska. Az utolsó igazi Habsburg, úgy írja Wikipédia. Többi ilyen mellékakban van valamilyen Lotaringia, mit tudom. Lothar, Latour, Luther angolul rablott. Lehet itt van Mária Treska, valami szidasság, hogy így, meg úgy, mit tudom én. Én nem vagyok germanofíliában, én a németnek, de itt nem van gyart, vagy a Habsburgon lovagolni, mint a léteztek volna a formában. Közben nem léteztek. Tehát az osztrák sztori és a mi sztorin csak át van írva, konvertálva, pervertálva, meg basszor mindét. No, tehát, és a Wiki szerint 1927-ben alapítja az első Habsburg, építik az első Habsburg várat, valami rádbót. Ehhez adott ezzel, pont Mária Treskahoz megy. Közben mond, és 27-ben van Imre herceg, Imre megint Róma, mereu Róma, Amerikus, Sumer, Amerika, Sumer, Cimmer, Kimmerek, nem ugyanaz. Itt olvastam egy könyvben, nem tudtam olvasni egészen, nem tudom volna egy forrás, hogy Gizi meg István Imrét akarják német-római császár 27-ben. Érdekes. Imre Róma, ugyanaz a betűk, római író. Mária Treska. Tehát hogy Mária név az nem női név, nem is úgy hangzik. Tehát így vagy le van gyárt, vagy Imre, egy férfi név, és le van gyárt, hogy Mária. Terézia, az meg különben nem van, hogy Teréz, terra, föld. Tehát itt megint Auszterra, külföld, bárföld, nem tudom, mi a fasz.
Tehát Matyi is van, olyan címet adok neki. Matyi Egyáldi Attila is van, az összes. Hú,